Konstantin velencei vitájából a szláv írásbeliség védelmében. Amikor pedig ő Velencében volt, összegyülekeztek ellen a püspökök, papok és szerzetesek, mint a hollók a sólyom ellen, és kifejtették a háromnyelvű eretnekséget ezt mondván. Ó, ember, mondd meg nekünk, hogyan alkottál a szlávoknak más könyvet, és tanítod azokat, amiket még senki más nem talált ki és gondolt el, sem az apostol, sem a római pápa, sem teológus Gergely. És csak 3 nyelvet ismerünk, amelyen a könyvekben Isten dicsőíteni illik, a zsidót, a hellént és a latint. A filozófus pedig ezt válaszolta nekik. Nem hullja az eső az Istentől mindenkire egyformán? Vagy a nap nem ragyog mindenkire? Vagy nem egyformán levegőt lélegzünk? Akkor ti nem szégyeletek csak 3 nyelvet meghatározni. Azt parancsol, vagy a többi nemzet és nyelv vak és siket legyen? Mondjátok meg nekem, hogy azt tartjátok-e, hogy az Isten az erőtlen, és így ezt nem tudja megadni, vagy így is nem akarja. Pedig mi ismerünk olyan nemzetségeket, amelyeknek könyveik vannak, és mind az egyik saját nyelvén dicséri az Istent. Ilyen szavakkal és még sok mással megszégyenítve elment, és ott hagyta őket.